Hello again. Alright, so this video, I'm not sure if it's a trailer, if it's a music video, or what, but we will find out. Let's see if I can pronounce this. It's Majka Curtis BLR Belahalak official. I don't know. It's a request. So was that last one, and I really like that last one. So we are gonna get the right headphone in the right ear, left headphone, left ear, correct headphone, correct ear, and let's go. Kicsikét szűk a világ nekem, keresem benne még a helyem. Nem látom tisztán a holnapot, lehet, hogy ebbe én ma még belehalok. Félig tett poharak az asztalon, ha úgy tartja kedvem, néha beleiszom. Szólj rám, ha egyszer véletlen összefutnánk egy másik életben. Volt, amikor azt hittem, hogy nincs, ami megállít, de tudom, ha esik a maga fajta megázik. Megbecsülöm már, hiszen a mar elillan a gyönyör. Hiába mászok ki, mindig jön ugyanaz a kötő. Felismertem már, és mégis bántam a hibáim. Hiszem, hogy odafenn meghallgatják az imáim. Úszom az árral, és hiába látom messze a part. Az élet lealadt, én csak tovább írom a dal. Nem tudom, mi lesz, majd ha megunom az egész. De még ezt itt hagyom nektek, mielőtt lelépek. Én a szívembe zárok mindenkit, ki megértett, és hitt bennem, engem már csak ez érte. Eddig sem adtam fel a hittem, ezután se fogom. Akkor sem, ha becsúszik az élettől egy-két pofon. Míg a szívembe bármi lesz, a sírni lesz is okom. Mindig ott lesz velem a papírattól a mikrofon. Kicsikét szűk a világ nekem, keresem benne még a helyem. Nem látom tisztán a holnapot, lehet, hogy ebbe én ma még belehalok. Félig tett poharak az asztalon, ha úgy tartja kedvem, néha beleiszom. Szólj rám, ha egyszer véletlen összefutnánk egy másik életben. Emlékszem, egész mást akartam ezelőtt 10 évvel. Akkor még azt hittem, bárkivel elbánok félkézzel. Kellett egy évtized, hogy rá tudjak jönni, hogy ami meg fog ölni, az nem a többi ember, hanem az én központú rendszer, amit pont azért hoztam létre, hogy ne kerüljek trébe, és nézd meg, hogy mit adott most az Isten. Mert semmim sincsen, összedőlt minden, megszűnt, amiben hittem. Kellett volna a sostól egy büdös nagy pofon, ami akkor elcsattan az arcomon, hogy eszembe se jut, hogy melyik a rosszul, valami kéz, ami visszahúz. De nem volt senki, aki példát mutatott volna. Apám régen elment, anyám megmond meg, mi neki szólna. Mikor úgy is tudja, hogy a fia az csak egy önpusztító barom. Ha kell 100 fokon égek, és a véleményt mind lesz szarom. És hiába van pénz a zsebembe, a szálka vagyok a szemedbe. Nektek írtam a dalokat, úgyhogy jusson eszedbe. Mikor engem kritizálsz, kicsikét magadat is bántod, meg görbetükröt mutatok neked, amiben saját magad látod. Nem kell, hogy arról szóljon minden nóta, mekkora raj vagyok. Nem kell, hogy azt hidd, én bármit bárhol megkapok. 10 éve próbálok ugyanaz a srác lenni, de megváltozott a világ, én is megváltoztam, ennyi. Kicsikét szűk a világ nekem, keresem benne még a helyem. Nem látom tisztán a holnapot, lehet, hogy ebbe én ma még belehalok. Félig tett poharak az asztalon, ha úgy tartja kedvem, néha beleiszom. Szólj rám, ha egyszer véletlen összefutnánk egy másik életben. Jó pár gond, amit sajnálom, megéltem. Igaz út, mit a hamisra cseréltem. Volt sok fájdalom, azóta elégtek. Angyalok követtek, imáig elértek. Voltam rossz példa, szárka a szemekbe. Végre nézek rózsafűzére Stuff like this makes me want to get back into music so bad. És ha nem leszek, akkor is szeretnek. Sokszor volt nekem is a könnyulat a szememből. Mit magamnak hittem, kifolyt a kezemből. Csalódásból, fájdalomban mit is várhatnék? Isten vagy ördög előtt tiszta szívvel állhatnék. Nem voltam nagymenő, ki szinte mindent megtehet. Vagy gazdag család csarja, aki egy lapra feltehet bármit.
mert neki semmi se számít. Kiskoromtól kezdve csak a bűn, ami csábít. Kicsikét szűk a világ nekem, keresem benne még a helyem. Nem látom tisztán a holnapot, lehet, hogy ebbe én ma még belehalok. Félig tett poharak az asztalon, ha úgy tartja kedvem, néha beleiszom. Szólj rám, ha egyszer véletlen összefutnánk egy Black and másik white, there's so much életben. more than color. Szólj rám, ha egyszer véletlen összefutnánk egy másik életben. I thought that was really cool. I really enjoyed that a lot. Said I couldn't understand the words, but if you appreciate music, you don't have to, because you can get so much out of something without even having to have the verbal. You know. What did you guys think? Did you like it? Did you not? Let me know. If you did, like, share, subscribe. If you didn't, nah, I'm not going to steal Tyrone's bit. Anyways, next time.